Unibot. My name is Martin Šálek, and in my presentation I would like to briefly say something about the little owls, and my topic will be like from the research to applied conservation. A kuvikokról fogok beszélni, Martin Šálek vagyok, és gyakorlatilag a kutatástól az alkalmazott védelmény felütéséig. And thanks for the invitation. I'm very happy to be here. Ákos. És nagyon boldog vagyok, hogy itt lehetek. Okay, the little owls is a small-sized nocturnal predator with a wide distribution range, searching from the Western Europe across the North Africa, Middle East up to East Asia. A kuvik az egy kis termetű északon ragadozó, nagyon széles elterjedésű területtel. And throughout the distribution range, 14 subspecies, including 4 subspecies in Europe, were described. 14 alfaja van, és ebből 4 Európában is megtalálható. Here you can see the variety of little owls breeding habitats, including desert, semi-desert habitats, or mountain valleys in Tibet. Néhány élőhelyfotó látszik, vagy élőhely rajz, ugye a sivatagos területektől egészen a hegyvidéki területekig. In Europe, the little owls are inhabiting contrasting human-modified landscape, such as stands of polar willows, old oak and olive groves in the Mediterranean region, semi-desert landscape, for example in Croatia, like in this is stony desert, there is a huge population of the little owls. Teljesen tipikus élőhely fotókat látunk, például az öreg olívafás mediterrán területektől egészen a félsivatagig. Or in the Central Europe, they're like most breeding in the farmsteads and other human settlements, including towns. Európában elsősorban emberi településekhez és jobban a tanyákhoz kötődik. Along with many other farm bird species, the little owl is rapidly declining in Europe. This picture is showing long-term population trend of the little owls in Europe, and you can see that in majority of European countries, including Western Europe, Central Europe, Turkey, Russia, or Spain, the species is declining. Látjuk azt, hogy elég a populáció dinamikáját tekintve elég sok helyen csökkenő tendenciát mutat, különösen Nyugat-Európában és most már Törökországban és a keleti területeken is. Here you can see the change map of the little owls presence between European breeding bird atlas 1 and 2. It means like the first atlas was collecting, the data were collected in the 80s, and in about 2 was collected in 30 years ago. A két európai madáratlasz különbséget mutatja az ábra. And you can see that the greatest losses of the little owl distribution are situated in the Central Europe. A legnagyobb csökkenés az Közép-Európában látható. Let's take a closer look into individual Central European countries. For example, from Czech Republic, we have quite good data. Nézzük meg a közép-európai országokat, elsősorban először a Csehországot. And at the beginning of the last century, the little owl was the most numerous and widespread nocturnal predator. In 70s, still it was like very common and widespread species with total population size around 4,000 individuals. Az előző évszázadban a leggyakoribb éjszakai ragadozó volt, és körülbelül 4000 példányt számláltak belőle. However, currently we have like last 100 breeding pairs, which are breeding in small, isolated two populations. A jelenlegi ábra az azt mutatja, hogy kb. 100 költőpár van, ami izolált foltokban található. Similar, if we have a look on the population density, so it dropped around 73% from 90s to 2015 and 16 when we did nationwide monitoring program in Czech. Ugye a Cseh Nemzeti Monitoring Program számlálásai szerint a 1990-es évek óta 73%-os csökkenés ennek úgy. Slightly better situation is in Slovakia, but you can see that its occurrence also in Slovakia rapidly decreased from 80s to 2014 and onwards. Szlovákiában egy kicsit jobb a helyzet, de itt is egy nagyon gyors csökkenést láthatunk. Similarly, when we did with my PhD student, like
project focusing on the evolution of population density. So we can see that population density also rapidly decreased during the last 30 years. És egy PhD-s hallgatója a populációnak a sűrűségét vizsgálta, tehát, és ugye azt látszik, hogy a kötőpároknak a száma az hogyan. The population was estimated at 700 breeding pairs, but it's probably less. Körülbelül 700 kötőpárt becsültek, de valószínűleg kevesebb. In Hungary, I didn't find like some coordinated large-scale monitoring program, but I know that there are several very good groups which are working with little owls. For example, in Kiskunság. However, there is a lack of some long-term monitoring program in Hungary, and it would be great to establish here something like this. Magyarországon azért nem tud ilyen rendszerű számokat mondani, mert nem volt rendszeres kuvik monitoring, ami az egész országra kiterjedt volna. When I checked the European Red List of birds, so I found that the total population size can be up to 2,500 breeding pairs. És hogy talált egy ilyen számot, hogy 2500 kötőpár, de kérdőjelekkel. So we know that the species really rapidly decrease in the Central Europe and also other Western European countries. But still, there are still some hotspots of its distribution and population density. For example, in this research, in this research which we did in traditional human settlements surrounded by natural grasslands in National Park Ortobács and in surroundings. Igazából ugye vannak, hiába csökken olyan nagyon a létszáma a kuvikoknak, mégis vannak ilyen pontok vagy kisebb területek, ahol ugye a sűrűség, populációnak a sűrűsége az még most is elég nagy, és egy ilyen a Hortobágy, ahol ugye a füves területekkel körülvett épületek. And just in 3 medium-sized human settlements, towns, we found 176 calling males, and average population density was 128.4 calling males per 1 square kilometer. Szóval ezek a füves területekkel körülvett tanyaépületek és kis településeken összesen 176 éneklő hímet találtak, és ennek a sűrűsége 28,4 volt négyzetkilométerenként. Here you can see that the distribution of individual calling males, mean nearest neighborhood distance of calling males was 114 meters, and average overlap of hypothetical home range size was 68%. Tehát különböző számításokat végeztek, és arra jöttek, hogy a távolsága 114 méterre jött ki átlagosan. So this population density is the highest for the species because it's a whole distribution range. It's even like 2 or 3 times higher than the population density of the littorals in the Mediterranean, which is stronghold for its distribution. És azt találták, hogy ez a sűrűség, ez még magasabb, mint a mediterrán országokban, ami ugye jellemzően egy erősség a kuvik állományoknak. And it's the highest also the population density for any European owl species, and it's one of the also the high density for all other owls globally. És akár globálisan is az összes bagolyfaj tekintve ez egy nagyon nagy sűrűségnek, sőt a legmagasabb sűrűségnek számít. So traditional human settlements can be a very stronghold or hotspot for its distribution in Central Europe. És hogy ezek a hagyományos, vagy hát ugye, hogy mondjam, ezek a tanyaszerű települések, ezek lehetnek a magolynak a túlélési esélyei Közép-Európában. Okay, the main reason for a long-term population decline of the little owls, at least in Czech Republic, but it can be like similar in other Central European countries, is agriculture intensification. Because agriculture intensification led to rapid transformation of farmland, reduction of the proportion of semi-natural habitats, and a huge increase in size of arable land, of arable fields. A legfontosabb okát a populáció csökkenésének abban látják, hogy ugye intenzifikálódik a mezőgazdaság, és egyre kevesebb az ilyen félig természetes élőhelyeknek a területaránya. I will not go into the details, but it's nicely visible from this picture how the landscape mosaic changed from 50s to recent situation.
Ebben a két alsó képen lehet látni, hogy az 1950-es évektől kezdve a mozaikos területek hogyan változtak jellemzően. Okay, it is in Czech Republic the species 70 years ago like was very widespread in open farmland. It bred in old orchards where there are like many natural nesting cavities. Ugye Csehországban az volt a jellemző, hogy ilyen nyílt füves területeken költött a faj, ilyen régi gyümölcsösökbe. But the structure of course, orchards due to intensification of the management has changed, and there are no suitable nesting conditions in orchards. És hogy a gyümölcsösökben gyakorlatilag megszűntek a fészkelésre alkalmas fák az intenzív termelés következtében. Similar traditional management like grazing in orchards also disappeared. És a legeltetés is eltűnt a gyümölcsösökből, mert ez is egy fontos. Similar traditional like management of willows like pollarding also disappeared, and there are no longer like suitable cavities in pollards, willows. És ugye a botolófüzek is eltűntek gyakorlatilag, és azokban is voltak jó fészkelőhelyek, de most már nincsenek. And grazing in open farmland almost disappeared, and all the animals were concentrated into farmstead, at least in Czech. És sajnos a legelő állatokat is koncentrálták, ugye, ilyen üzemi gazdaság jelleggel, és nincsen már szabad. This resulted that there are almost no little house in open farmland in Czech, and this is also nicely visible from this graph, which is showing nesting preferences of the little house in Czech Republic during last 70 years, and in 50s and 80s, the majority of breeding nesting places were situated in the shore habitats, in cavities in trees. Hát, hogy igazából a fészkelőhely választásnak a változását fogja illusztrálni ez a diagram. Ugye az 1950-es években a természetes élőhelyek, tehát leginkább az öreg gyümölcsfáknak az odvaiba lakott a nagy része a kuvikoknak. However, nesting preferences totally changed, and from 90s, almost all the nesting places are situating in anthropogenic habitats, especially like in small villages, and we don't know about any breeding place in shore cavities in trees during the last 20 years. Az elmúlt 20 évben gyakorlatilag nem tudnak természetes odúba költő kuvikot, hanem ugye látszik az, hogy a jobb oldali ábrán a piros oszlop az azt jelzi, hogy emberi épületekbe költöztek át. And 70% of breeding pairs are breeding now at the farmsteads. És hogy 70%-uk tanyaépületek. So, if we would like to effectively protect the species, if we would like to save it from the extinction, so we need to understand its biology and ecology, because it's widely accepted that nature conservation practice benefits from incorporating science into decision making. Igazából ahhoz, hogy megvédjük a fajt és hogy megőrizzük a kihalástól, ehhez ugye a tudományos eredményeknek be kell épülni a védelmi tevékenységbe. That's why we started to collect data about diet, demographics, mortality, movement, vocalization, and habitat selection or genetics in the Central Europe. És elkezdtek gyűjteni egész Közép-Európában ugye a táplálkozásra, a demográfiára, a halálozási okokra, a mozgásra, a hangra és a... You will go into the details in this slide. Okay, we started with research focusing on the habitat selection of the litter during the breeding season, and what we found that at the beginning of the breeding season in April, the litter's foraging habitats were mainly situated into orchards. Amikor elkezdték az élőhelyválasztást vizsgálni, akkor azt látták, hogy a szezon elején leginkább a gyümölcsösökbe találták meg a madarakat. But during the breeding, the litter also really prefers pastures and lawns. Aztán átmentek a legelő típusú élőhelyekre. So this is old style, like telemetry, VHF, that we are following more when during the whole night, that we are following them, Ez ugye régi fajta telemetriás eszköz, hogy menni kell utána az antennával egész éjszaka. We found also that littorals prefer foraging patches with low vegetation, lower than 5 centimeters, and in particular 90% of foraging locations were recorded in habitats with short sward vegetation. Igazából azt találták, hogy a rövidfüvű legelőkön szeretnek a legjobban táplálkozni, 5 centinél rövidebb növényzettel.
Due to technological developments, we are also able to use GPS telemetry, which are like giving us very precise information about spatial and habitat requirements of the little house. A területi elterjedésről sokkal jobb képet lehetett kapni akkor, amikor már GPS-es berendezéseket tudtak használni a követésükre. And here you can see the trajectory of movement of female, it's like with green, and male during the one night, and like every 1 minute with one location. Ugye ez itt egy éjszakai mozgása, a zöld egy tojó, a piros pedig egy hím, ez egy éjszaka. How often? Every 1 minute. Every 1 minute, percenként. So like for example, like this is the home range size of the one pair during the breeding season. És az pedig az otthon területének a mérete egy párnak a időszakban. We did this research in like Czech in Denmark, like in Czech Republic, like the hotels had very small home ranges. És viszonylag kicsik az otthon területek a csehországi állományban. And we also like collected information that some high quality habitats are like selecting in increasing distance from the net. És hogy a nagyon jó minőségű területek vannak, akkor azok viszonylag, akkor sem elég nagyon messze a fészektől. I don't have the time to go into the details. We also did the scale dependent habitat association of the little house in Central European countries, in particular in Czech, Slovakia and Hungary. We selected 50 occupied and 50 unoccupied localities, and we selected how the habitat associations are changing across regions and across spatial scales. Tehát igazából itt ugye Csehországban, Szlovákiában és Magyarországon vizsgálták azt, hogy a területválasztások azok hogyan függ a területnek a kiterjedéséhez, vagy hogyan viszonyul a területnek a kiterjedéséhez. 50 occupied, 50 foglalt és 50 nem foglalt területen nézték a. And the home range scale, the little prefers grassland pastures, orchards and farmsteads. És hogy ugye ezekben a területeken voltak füves területek, mi ez? Gyümölcsösök és kertek is, és még ilyen tanya épületek is. And the landscape scale, they really likes very open landscape without the forest. És a tájléptékben pedig egy nyílt terület, és nem volt erdő. Like due to very detailed knowledge of habitat association of the little house, we are also able to create habitat suitability index, which identify high quality habitats for the species, and which is like very helpful for the conservation. Védelmi szempontból nagyon fontos volt, hogy egy élőhely alkalmassági indexet is ki tudtak számítani, amit ezen a térképen mutatnak. It helps us to identify, for example, where we should install the nest boxes or where disperse the corridors for the species. Például a diszperziós folyosókat így tudták elhatárolni, illetve hogy megállapították, hogy hova kéne kirakni mondjuk fészkelő ládákat. We also studied the diet of the litter house based on the pellet analysis. It was the research during the breeding season. És a költési időszakban a köpet elemzésen megállapították azt is, hogy milyen táplálékforrásokat használnak. And we found that like 64% by numbers and 1% by biomass was formed by insect. És akkor ugye megállapították azt a százalékos arányt, hogy ugye a 64%-ban rovarokat fogyasztottak, 35%-ban And emlősöket. small mammals formed 35% by numbers and 97% by biomass. És ugye biomassa szerint pedig 96%-ban volt kisemlős. But again, like we have like some new development of some new technical equipment. So for example, now we are using smart nest boxes for monitoring of its foraging behavior and nesting success. Ugye a technológia fejlődésével ilyen okos fészkelő ládákat is helyeztek ki, amivel a monitoringot magasabb szintre tudták emelni. Here you can see how the female is delivering the earthworm, and like there are also like other types of the type consisting of, for example, including moths, here skylark, grasshoppers, small mammals, larvas, and earthworms. Fotóról tudják azonosítani, milyen táplálékot volt a tojó.
So in total, we identified more than 400,000 of prey items. 400,000. 400 000 különböző behordott táplálékmintát tudtak az Because we did this research not just in Czech but also in Netherlands, Slovakia, but overall invertebrates, it means that including insect and earthworms form 95% of its prey, and by numbers it's 80%. Gyakorlatilag ebbe a rovarok és a különböző férgek és tiszták és ilyesmik, aztán hogy mondják? Összefoglaló néven, tehát ezek voltak a nagy része. So it's clearly visible when we are using just pellet analysis for a species, we bias proportion of soft-bodied prey as earthworms or larvas. Nagy százalékban voltak a konkrétan puha testű élőlények a táplálékban, giliszták meg inkább. Okay, we also did this, I will not go into the details, but we also did it like this prey composition during different nesting stages. We also did the differences between males and females. Anyway, I will not go into the details. I can send you the article after it. El tudja küldeni a cikket is, amivel elemezték, ugye a fiókáknak a növekedése során az életkor előadásában, hogy változott a táplálék, illetve külön a hibáknak meg a tojóknak. We also evaluated different conservation measures on survivor of springs and foraging behavior of adults. És akkor próbálták értékelni azt is, hogy milyen a túlélése a fiataloknak, illetve az ő táplálkozási szokásait. So, for example, we did the effect of grassland management and supplementary feeding, and we found that, for example, offspring survivor rapidly increase when there is a nest with grassland management or supplementary feeding. És olyan kísérleteket is végeztek, hogy az utódoknak a túlélése akkor, hogyha kezelték a gyepterületeket, vagy plusz táplálékot helyeztek ki a számukra, akkor ugye újraszerűen megemelkedett. And the individuals which are food supplemented reduce about 40% their foraging activity. És hogy a foraging activity of adults reduced by 40% when They are food supplemented. Aha. Tehát amikor helyeztek ki plusz táplálékot, akkor a szülőknek a táplálékgyűjtési tevékenysége 40%-a lecsökkent. We also studied the long-term changes of mortality of not just of the little owls but also barn owls, but here they are just present about the little owls. And you can see that natural causes, collisions with the vehicles and entrapment are three most important mortality causes. És ugye vizsgálták azt is, hogy miért pusztulnak el a kuvikok, nem csak kuvikot vizsgáltak, hanem gyöngybagyot is, ugye itt most csak a kuvikra vonatkozó eredményeket közli, és ugye vannak természetes okok, az első oszlop, aztán van az ütközés különböző dolgokkal, illetve a csapdába esés, beszorulás, ilyesmi. And here you can see that collision with vehicles decreased in last decades, but entrapment increased in last 2 or 3 decades. Például az ütközés, bármivel való ütközés, az csökkent az elmúlt időszakban. This on the right side shows the distribution of the mortality of first secondary years and adults, and you can see that the highest mortality of first secondary years is just after they leave the nest. Hogy a jobb oldalon úgy van szétszedve, hogy ugye az első éves és az idősebb egyedeknek a mortalitása, és az látszik, hogy éppen amiután elhagyják a fészket, akkor a legmagasabb ugye nyilván a halálozási aránya a fiataloknak. And adult mortality is like more or less like distributed across the whole year, but like in winter months and in March there is the highest mortality of adults. És az öreg madaraknak pedig a téli időszakban, illetve márciusban találták. Okay, I will just go into the detail about entrapment. This is mortality of owls in anthropogenic or technical traps. És ugye ez az úgynevezett beszorulás a csapdába esés, ugye ez általában valami ember által alkotott. We distinguish between two types, like water and other liquid reservoirs and hollow objects. Víztározókban gyakran beleesnek, belefulladnak. And you can see the distribution of the mortality among those two types. And I will show you now the two most shocking anthropogenic traps. For example, in this one tank with melassa, we found 59 drowned birds, including 10 barn owls, 1 little owl, and otherwise passerines.
itt fel van sorolva, hogy milyen 59 darab madarat találtak ebbe az egyetlen egy tartályba belefulladva. And just in one this hay blower, we found 28 dead barn owls. És 28? 28. 28 gyöngybagyot találtak ebbe a széna. So if you would like to stop the literal decline, we also have to focus on this anthropogenic mortality. Tehát nagyon koncentrálni kell arra, hogy ilyen ember által alkotott eszközökkel és tárgyakba csapdába esnek a... We are also focusing on the genetics of the little owl, so we would like to identify if there is still a genetic variability or if there is inbreeding in the Central European populations. És akkor genetikai vizsgálatot is végeztek, hogy mennyire van változatosság a populációkban. And for example, in these there are index of inbreeding coefficient and effective population size in North Bohemian population and in the Hortobágy National Park. And you can see that, of course, that in Hortobágy National Park there is no signs of inbreeding. You know, like there is healthy population. However, we found the inbreeding in Czech population using the most recent data, like from 2013 to 17 there is no inbreeding, but the most recent data show us there is already inbreeding in our Northern Bohemian population. Csehországban régebbi adatok alapján nem találtak belterjességet, most már azt találták, hogy sokkal kevésbé van külső hatás, és a hortobágyi állományra meg azt találták, hogy ez egy nagyon egészséges állomány. So of course, like due to a huge reduction of distribution size and population size of the in Czech Republic, unfortunately there is effect of inbreeding on the population, and which can be like visible, maybe like such examples as like this female has 5 fingers. This X is like it's pointed, and like there is some bone fusion in the wing of the little owl. És ennek már vannak, hogy látszanak is a hatásai ugye a populációban, mint például ilyen genetikai deformitásokban, mint 5 ujj, meg ez a tojás deformitás, meg ennek a fiúkának is. We also study phylogeography, like postglacial refugias and spread of the littorals in the Europe, and like in Pleistocene, like the fossil distribution is made in Mediterranean habitats, regions. Ugye, hogy megnézték azt is, hogy hol vannak az ilyen refugiumok, ahol a populáció túlél, és ezek közül az egyik legjelentősebb még mindig a mediterrán régió. There were like 3 refugias like in Iberia Peninsula, in Apennine Peninsula, in Balkan. Ebből is ugye az ibériai meg az Apennine félszigetnek a területe. And you can see that the Central European population was inhabited from the birds from the Iberia. És hogy a közép-európai populáció az rokonságban áll az ibériai populációval, tehát valószínűleg onnan terjedtek el ide. But this can also change during the time, because here there is a slide showing the changes of distribution of haplotypes in time, like before 2014, they were like mostly Western European haplotype. A különböző haplotípusoknak az elterjedése időben hogyan változott, azt szeretném megmutatni. But using the most recent data, like also like in Hortobágy National Park, so there is a higher proportion of Balkan haplotype or lineage. Pont a hortobágyi területeken sokkal nagyobb befolyása van a balkáni haplotípusnak. So it's really like there's some like spreading like some like gene flow from the Balkan across the Hungary, Slovakia up to Czech Republic, because it's also like visible here. És hogy ez a genetikai folyam, ez ugye elmegy egészen Csehországig, Magyarországon keresztül. So we can benefit from the heterosis, like if the Balkan haplotypes will come into Czech. Ugye ez a heterogenitás, ez ugye jót tesz a cseh populációnak, hogyha innen is terjednek valafelé. We are also like very interested in owl vocalization. For example, now I will play you 3 types of little owl voice. 3 különböző hangot fog lejátszani. Okay. So this is the first voice. Try to synchronize. You hear it? Okay. Okay, the second voice.
noise, and you know, it's also like visible in the spectrogram, so it goes up and then. Ugye, hogy látszik a fölívelő hang is. And the third male, you can hear that the voice is very different. Okay, we are using like different methods how to identify the vocal variability, but like the shape of the voice is like the most successful. With this frequency modulation, we can like correctly identify 95% of the males in population, which is 54 males. Gyakorlatilag ezzel a hang azonosítással 94%-át meg tudták határozni a híveknek. And like this can help us, you know, for example, to evaluate the survivor of individuals. For example, here you can see the spectrograms of little owls, and you can see that there is, you know, almost the same voice of one locality during the 70 years. És hogy ez még hozzájárult ahhoz is, hogy tudják az élettartamukat is becsülni, abból, hogy a hangok mennyire azonosak az éveken keresztül. I forgot to say that we are recording every male during last 13 years in Czech. 13, yeah. 13 éven keresztül felvették az összes hívnek a hangját, és akkor az alapján próbálták meg beazonosítani őket, hogy ugyanazt. And it can also, for example, inform us if when for example, this locality was occupied for 5 years, but here you can see that the voice structure changed, so it means that there was some replacement of this in this territory. Tehát például ezt is, tehát az alapján, hang alapján tudták azt is megmondani, hogy 5 év után megváltozott a ímamba a territóriumban, mert egészen más hangstruktúrák. What is also thrilling is how the population density is influencing the voices, the vocal individuality. So this research was done not just in Czech Republic but also in Eastern Hungary, in Hortobágy, and we found that in high density, when there are like many neighbors in the surrounding, there is lower oral. It means that there is higher individuality in the high density. It means tehát ugye minél többen vannak egy területen belül, annál változatosabb hangokat hallani a kuvikoktól, és minél ritkábban lakott a terület, akkor pedig kevésbé van a változatosság a hangban. So it makes sense when you're like living like there are so many males like in your neighborhood, so it's better to be like somehow different. Az egyedi hangok úgy alakulnak ki, hogyha nagyon sok hím van egy területen belül, akkor ugye nyilván. And maybe you know it from the field. You most probably also know from the field that when there are like also like neighbors, like in the territories of owls, so there is like a higher vocal activity. És ugye a territorialitások miatt is sokkal több vokális, tehát hangaktivitás van azok a részeken, ahol sokkal több. So for example, we found that like when there are like more than two males, there is, you know, high increase of the hooting in territories. Sokkal többet húgognak, hogyha legalább 2 hím van a területen. Okay, I don't go into the detail. Okay, so after 10 years of, we have a very good knowledge about that species is rapidly declining. We have very good knowledge about the ecology and biology, but it took us 10 years, the negotiation of the Minister of Environment, to approve the nationwide monitoring plan and management plan for the littoral. Most nagyon jó ismerik a kuvikot és az ő viselkedését Csehországban, de 10 évig tartott, mire meggyőzték a környezetvédelmi minisztert, hogy kell egy akcióterv, egy országos akcióterv a kuvik védelmére. And we also like published the best practice guide for the littoral reintroduction. Excuse me? I was coughing, I didn't hear what you said. It's fine. We also published the nationwide best practice guide for the és még egy ilyen jó gyakorlatok gyűjteményét is kiadtak. Okay, so based on our research, based on the evidence, we know that there are like 4 main measures which can support the littoral population. Ugye az a védelmi konklúzió, hogy 4 alapvető tevékenység típus tudja segíteni a kuvikokat. Including supporting of safe nesting places, reducing mortality, anthropogenic traps,
habitat management and restoration and raising public awareness about local stakeholders. És ez a 4 legfontosabb intézkedés, ugye a fészkelőhelyeknek a biztosítása, leginkább fészkelő ládákkal, vagy odukkal. A második az a veszélyeztető tényezőknek a csökkentése, ez a csapdába eséseknek az elkerülésére, aztán élőhely rekonstrukció, és végül a nagy közösségnek a tájékoztatása. So just few words about every measure providing safety places is like to support breeding population, especially in core areas and it's the closest surrounding. És most itt mindegyik ilyen intézkedésre fog mondani példát, ez például a költőláda vagy odú kihelyezése. We're using 3 different nest boxes, including German, English and Dutch type. Német, angol és holland típusú kuvik odú. Every like nest box is protected against mammalian predators. És az emlős ragadozók ellen védett oduknak a kihelyezése. We are installing nest boxes especially to the human settlement, especially on the farmstead, on the walls and the buildings, and also like on some electric pylons. Hát például tanya épületeknek a falára, az épületekre, vagy bele az épületbe teszik ezeket. Yeah, huge chance for us to reduce anthropogenic traps because like it can increase survival of adults and juveniles. Ugye a túlélés esélyeit javítandó, hogy az emberek által alkotott csapdáknak a megszüntetése. So every year we are reducing all anthropogenic traps within our territories. We have some leaflets about the anthropogenic traps. És még szórólapokat is készítettek erről, hogy ugye az emberek szüntessék meg ezeket a problémákat a területen. We are also like working together with farmers. We are working on habitat management and restoration. The goals are, like to reduce parental investment into the reproduction, and the second to reduce the mortality of juveniles and adults and increase survival. És a gazdálkodókkal együtt dolgoznak azon, hogy az élőhelyeket jobbá tegyék azért, hogy csökkenjen a fiataloknak a halandóság. So on arable lands, we are pushing the farmers to enhance heterogeneity within their territories, especially to providing them more rodent-rich habitats, including set-asides, field margins, and other non-food habitats. Szántóföldeken pedig arra próbálják rávenni a gazdákat, hogy az élőhelyi változatosságot próbálják meg növelni. On grasslands, we are trying to do some spatio-temporal management of grasslands. És a füves területeken, meg legelőkön ott pedig az időbeli kezelésnek az időbeli ütemezését próbálják befolyásolni. So if, for example, aliens will see this, so they will not understand. But this is like management of grassland for sporting little house. Például itt a füves területeket hogyan kell úgy kezelni, hogy jó legyen a... And on some homogeneous grassland, we are providing them also some foraging poles or like. És ilyen ülőfákat is elhelyeznek nekik. We are also like food supplemented many breeding pairs. És elég sok költőpárnak a területén kiegészítő táplálást is végeztek, tehát raktak ki nekik kaját. Which is a very good measure to increase survival of the chicks and reduce mortality of adults during the breeding. Ugye a költés során az öregeknek a elpusztulása csökkent ezáltal, illetve a fiókáknak a túlélése megjavult. But we are also like food supplementing some of the breeding pair now during the winter, which is the second peak of mortality. So it was not happening during the winter. No, we started with winter supplementation. És elkezdték télen is etetni, tehát kiegészítő táplálékkal ellátni az öregeket, mert azt találták, hogy télen a legnagyobb állandóság. We try to also like change the management of roadside verges, especially during the breeding. So at least we are trying to postpone the road verge cutting after the end of the breeding season, because like those cutted road margins are very effective for the little owls, and that's why there is so high collision with the vehicles. Az utak mentén pedig ezeknek a kis füves sávoknak, patkáknak a lekaszálását, ezt próbálják minél későbbre kitolni, mert amikor lekaszálják, akkor az nagyon vonzóvá válik hirtelen a kuvikok számára, és egy csomót elütnek.
And there is also a ban of using the rodenticide in literal territories, not just on the litorals, but also barn territories. És hogy igyekeznek betiltatni az összes ilyen rákcsálóítószert a területeken. So that's why annual monitoring is so important, because we are doing actualization of this distribution every year. És hogy például ez az egyik oka annak, amiért nagyon fontos az, hogy évente legyen monitoring. And what is really one of the most important activity is the cooperation with the farmers and how to motivate and encourage the local stakeholders for participation in littoral conservation. Hogy az egyik legfontosabb tevékenység, az pedig a gazdálkodóknak a kiokosítása és a bevonása a védelmi tevékenységbe. So we are cooperating with more than 100 farmers. Több mint 100 gazdálkodóval működnek együtt. Every year we are visiting them. Sometimes they are, sometimes they are not, but they are already our friends. Hogy már rendszeresen meglátogatják őket, és van, amikor van ott kuvik, van, amikor meg nincsen, de hogy ezekkel már akkor is meglátogatják, mert hogy már jó viszonyban vannak velük. And I did a special calendar about the farmers and the little owls. It was like thank you for the farmers that they are helping us. So like made pictures of the farmers, and there's little owl, and there was some short story about farmers and the little owls. Csináltak egy naptárat is, ami erről szól, hogy a gazdálkodó és az ő kuvikja, és akkor ugye a saját kuviketnek megláthattak például lefényképezett a naptárban, és ez nagyon jó volt ajándék, hogy megköszönjék az együttműködésüket. And it was very successful. So now there many of farmers are very proud that they have a little on their farm. És most már elérték azt, hogy kifejezetten büszkék a gazdák, akkor amikor látják, hogy ott a kuvika az ő házukon. They are helping us with installation of these boxes. És segítenek föltenni az adukat. Of course, I'm also trying to do some workshop for them. You know, about how the reptiles are important for them. És ugye mindenféle ilyen kis munkaértekezleteket csinálnak, amely tájékoztatják őket, hogy a ragadozóknak a jelenléte az milyen fontos a gazdálkodók számára. This is the last slide. So, can we save the littles from the extinction from the Czech Republic? We don't know. We don't know because we started quite late when the population was very fragmented and small, and it had the last 130 breeding pairs. Hát nem tudjuk, hogy meg tudjuk-e védeni a kuvikot a Csehországból történő eltűnéstől, mert nagyon későn kezdtünk a tevékenységünkben, amikor már nagyon fragmentált volt az állomány és nagyon lecsökkent. But of course they were doing the best to reverse this negative trend. De megteszik, amit tőlünk telik, hogy megfordítsuk ezt a negatív trendet. Köszönöm.